Keszthelyváros legjobb edzője a Georgikon DS-ét erősítő Kis György, míg legjobb utánpótlás edzője Csala Tamás lett. A Kis Szepek trénerének díját Bartos Ildikó vette át. A Keszthelyváros legjobb testnevelő tanára elismerést Porkoláb Dezsőnek ítélték oda. Keszthelyváros legjobb felnőtt férfi sportolója címet kapott Csahóci Csanád, a KVDS-e atlétája, a legjobb felnőtt női sportoló kitüntetést pedig Major Veronika olimpiai kvótás sportlövő vehette át. Keszthelyváros legjobb ifjúsági fiú sportolója címet adományoztak a duatlon és triatlon sportágokban jeleskedő Kőszegi Kornél részére, a legjobb ifjúsági leánysportoló cím birtokosa pedig Hetyei Nóra úszó lett, díját Bartos Ildikó vette át. Jó tanuló, jó sportoló címet kapott Merekva Bence az országos kungfu versenyeken elért eredményeiért. Ugyanezt a díjat posztumusz adományozta az önkormányzat a tragikus körülmények között elhunyt vajdás gimnazista Salamon Zsigmond részére is. Az elismerést édesanyja vette át. Keszthelyváros legjobb csapata a Georgikon Diáksport Egyesület U12-es kézilabda csapata lett, akiknek a Zala megyei kézilabda szövetség képviseletében Varga Sándor a helyszínen adta át kiemelkedő teljesítményükért az érmeket. Elhangzott, nagy büszkeség, hogy a csapatból ketten is meghívást kaptak az utánpótlás válogatottba. Keszthelyváros legjobb szenior sportolója címet pedig Eke László szenior teniszezőnek ítélték oda.